No. Hát szép estét kívánok minden egyes és kedves tankos kollégának újra itt. Sziasztok, hello, hello, üdvözlök benneteket, a hajdú, hello. Csesszivel fogunk uprisingozni, ez ugye a Halloween-i átalakított Mad Games gyakorlatilag. Ezt nézzük meg, hogy milyen. Holnap vége van, úgyhogy kénytelen vagyok bemutatni most már. Sorry, ezzel nagyon megcsúsztam, de hát Istenem. Igen, ez remélem, hogy kép és hangrendben. Nagyon-nagyon remélem, mert... Micsoda? Szóval remélem, hogy rendben van a hang és a kép, hogyha erről tudnátok feedbacket adni, az elképesztően klassz lenne. Jó, és ugye Csesszivel leszünk, vele már párszor találkozhatatok, és így nagyon kedves, kellemes BHBP-s kollega, és mindig segít nekem. Egy arany ember. Connected. Szervusz, Dániel, üdvözöllek! Hello, sziasztok. Heó, Szép estét. heó. Látom, te is szeretsz klasszikustól idézni. Mestertől. Azaz. Hello, hallunk? Jó, cool. Alright, egy picit Igen. szólalok meg, akkor az majd legyen gyanús, jó? Akkor majd szólj már rám, hogy amúgy nincs hangom. A legutóbb ez volt a tré. Na, srácok, igen, tehát... Szerintem én már úgy nagyon tömören már elmondtam, szóval ez az Uprising tényleg egy ilyen Halloween-i, egy ilyen élőholtas, kicsit zombis Mad Games megoldás gyakorlatilag. Nagyon jól lett benne farmolni, nagyon jól lett benne tankot húzni, nagyon tömören ennyi. Amúgy az pedig, hogy melyik tank mit tud, meg hogy miért érdemes bizonyos tankerinókkal játszani, ezt meg majd úgy is meglátjátok. Én ezt láttam így a játékmódból. Nem tudom, Cseszi, neked ehhez van-e valami hozzáfűzni valót? Szerintem kb. Ennyi, nem? Tehát ennél sokkal többet nem tud. Ja, hát igazából nem, tényleg nem. Tankozásra, kredit farmra, tényleg jó, meg arra, hogy ellegyen meg élvez. Kicsit, mert azért szokott lenni egy-két vicces jelenet, tegnap is játszottunk, akkor is jó volt. Ja, igen, amúgy tényleg, tehát így le tud ültetni amúgy rendesen a játék elé. Funny. Időről időre, ja, jó, hogyha így kicsit kikapcsol a randomnak a szokásos partmosásából. Mikrofon később jó lesz, hát ezt majd eldönti a sorsunk. Meglátjuk, amíg jó. Soros György eldönti. Rosszabb esetben, igen. Na, mivel kezdjünk, mit szeretné? Választa? De szerintem ezt tudod te is. Igen, Egy jó. T49 lesz. De akinek esetleg már kifolyna a szeméből a T49 is erről a csatornának, mondom, hogy nem csak az lesz most, jó? Tehát, lesznek más tangok is. Ez valami új. Amúgy ugye úgy néz ki, hogy minden tanknak van egy alapszkéje. Tehát mondjuk a T49-nek ez a... micsoda? Ugye ez a láthatatlanság Shadow néven fut. És akkor ugye ahogy gyűjtöd azokat a kis életerőpontokat, úgy növekszik az életerőpont. Most ezt jól maga mondtam, szóval a lényeg, hogy abból tudsz skilleket kiváltani, Elixir. amiket, elixir, köszönöm szépen, amiket random dobál a játék. Van, azt hiszem, nem tudom mennyi. 20 skill, vagy valami ilyesmi. És 3 életed van, tehát kétszer meg lehet degleni. Hú, És T49-es. hát Ennek a kétszer úgy lehet T49-nek nagyon élni. jó gánja van, nem? Valaki kicseszhetné. Igen, és ahogy kapod a skilleket, ugye a tankerinóra, annál funnybb a sztori, tehát. Na. A macska rúgja meg. Nekiugrottam ennek a szerencsésnek. Grat. Hoppá. Hát valaki neked ugrott. Na, gondolom a VT, vagy nem tudom, kiállott.
az fix. Igen, például az, amit most kiválasztok, ez a Last Gasp, van még Wall Strike, meg Inferno. Last Gasp az ugye arra jó, hogyha valaki ugye már egy lövéses vagy, és kilőnének, akkor is marad még egy HP-d. Tehát egy plusz lövésnyi HP igazából. Nagyon szép. Volt még ugye a Wall Korábbi Strike, az egy bajnak. ilyen rammolós skill. Meg volt még Inferno, az pedig az egyik legjobb. Júj, az fájhatott. Lehet, hogy nekem is fájni fog mindjárt. Nyilvánvalóan nem tudom, hogy gondolom sokan tudjátok, hogy azért kapsz legtöbb elixírt, hogyha sebzel nyilvánvalóan. Ez így igaz, fontos, ja. Igen, mert nyilván amúgy ahogy élsz túl, meg mi egymást, tehát ahogy telik az idő, a játékban ugye így nőnek a pontok, de nyilván a sebzésért jár. Ja, Jaj, tuti ágyúval van a tényleg 9 bizony, egyennek. bizony. Jaj, de ügyesen már előttem, baszki. Csórikám. Hoppá. Úgyhogy ugye épp ezért, mert mindenkinek itt ugye 3 élete van effektíve, így 21 életről megy a tankos játék összesítve. De vannak nagyon jó pofa skillek amúgy. Inferno, na, tényleg. Igen, de most főleg a alapskillekre gondolok, tehát például a Heaviknek van ugye ez a tetsz halál, meg a ez a forgószél, hogy ugye beforgatja az ellenfél tankot. Ami a Lehet vele. kedvenced. Igen, az alig kapok tőle idegbajt. Hú, ott kint van valami. Ja, engem megspotoltak? De szeretlek. Na. 49 az végre kukázódott. Ja, ez a tigris itt pörög meg forog. Hát ezt most eddig húztam. Ugye most van rajtam egy Last Gasp, meg egy Chain Lightning-ot fogok választani. Rapid Fire-t meg a Supernatural Power-t most annyira nem, mert a Chain Lightning-gal azért több mindent el lehet érni. Hát ez nem lesz egy eget szaggató kör, ez már most egészen biztos, de azért. It happens. Valamit biztos össze fogok lőni. Ez az IS-6-ot ezt megnézhetnénk. Most már mindegy. Meglöklek! Jaj, De bocs, kilőttem. ez Oh, nekem nem volt hiány. annyira funny, vagy funny volt? Jöjj! Ugye Hoppá. így Chain Lightning ezt tud azért penelni. Elég finom damage-eket az alaplövés mellé. Az Inferno meg pláne jó ilyen szempontból. Hát engem most itt megrakják a tüzet. Mégis elaluszik. Júj! Ó, nem már. Féreg. Nézzük a cseszit. Vagy Most cseszitből sincs több? kukázottam. De, most halltam meg Még van először. egy HP. Na, hát ennyi. Cseszi az hozzá még egy gyerekek. Hú! Ugye ez volt a betornádosította Bolond M103-asunkat. Ugye a Chain Lightning meg az Inferno is, ezek mind-mind olyan ilyen plusz damage-ek effektíve. A lövés utáni plusz damage-ek az ellenfél tenkerinójába. És mind a Ó, kettő úgy működik, Pantera. hogy bizonyos hatótávon belül több ellenfélt is megsebez. Tehát azt hiszem a Inferno az 25-30 méteren belül, a Chain Lightning-nak a kettes verzió az pedig 70 méteren belül. Aki még van annak, hogy osz tovább a damage-et. Nyilván az első damage után ez a többi már elég minimális, de Meg van cooldown-ja, hogyha elhasználod. így van, igen. Tehát újra töltési idő van Arra benne, várok. de ja igen, cseszem, most pont Inferno van, na. Tanulmányozzuk meg. Így van, jó láthatatlanság, és akkor a fos szerintem már ezt. Vagy akkor a pantera. Jó, de szerette. Bolond 1115-ös Hoppá. zsebre vágott. Pantera. Júj! Jó. Ah, fasz. Oké. Az a Hát WC az sajnálom. engem nagyon szeret. Az Igen. előbb is elkapott.
viccelem. Az igen. Oké. A tigrisek nem viccelnek, tudod. Na, akkor jön is a Debősot Inferno Jaggedsel Így van. fogunk. Hát csak még tud vele valamire vinni, basszus. Hát egyet még kiukázok, mondjuk a Force. Na. Javítás, mehet is. Hú, gyerekek, na most ez egy dupla lövés, egy nagyobb Osi semleges, meg mosi. az Inferno, ez a fos, el fog fogyni erre. Nagyobb összegben mernék fogadni. Hát igen. Sajnos ugye Elfogyott volna. ez a Last Gasp bent van, de cseszi letolatja, mint a parkolóórát. Hú, Jöjjtél, ez hagyjál ki. békén? Nagyon szar helyen vagy itt. Ja. Már nem volt láthatatlanságos Nézzük, semmi. az RH hány másodperc alatt fogy el? Dirdul bim bum paf. Vagy bolond forgás. Nem még egész jó videóhoz képest amúgy. Rövidebb. Életerőt tippeltem volna neki. Most próbálj meg egy olyan T49-es kört, ahol kicsit jobban együtt tudunk dolgozni, vagy legalábbis ahol én többet fogok lőni. igen, szerintem is Márton a Mad Games élvezhető volt, főleg bizonyos tankokkal. Standard B szakasz, Batyu Standard B szakaszt kér. Van neked Standard B-d? Még nincsen, sajnos. Még nincs, hát akkor nem lesz. Sajnálom, Batyu. Vagy egy Drakulád van, nem? Azon jön. Na, majd ezt egy tolhatnánk, az úgyis ide való. Kamu nincsen. Nem baj, nem baj. Nekem van. Szokta be. Én föl megszerezhető ládákból De próbáltam. amúgy, igen, itt is ugyanúgy, mint Mad Games vannak azért bizonyos tankok, mivel szerintem ez kifejezetten élvezhető a játékmód. Például a TL-24 2-est próbáltam, ugye ez a kínai 8-as med, leszűrinapozni ebben a nagyszerű játékmódban, és hát, fú, hogy is mondjam, kevésbé volt élvezhető, mint egy T49. Tehát, hogy egy jóval kevésbé. Oh. Nem, az enyém. Helyzet van. Ne, öreg. Hoppá, megjelent. És nem tudtuk megölni ketten. Mondjuk én hitet Nem. lőttem. Vagy... Én halt. Akkor lehet, hogy én lepattantam? Vagy... Nem. Én basztam bele csak Ja, három nem paneltad? kilencenet. Nem. Örökes volt, hogy ráláttam a tetejére. A Type 62? Mennyire hoz lázba? Szerintem nagyon. Engem is amúgy. Az a, hogy őszinte legyek, koma. Na várjál. Kimozgassuk. Ne! Leesett előtte. Benyém. Hát ez nem. Hoppá! Bocs. Vagyok mú. Jaj, Itt. fékezze Veled magát, mi uram. van, csoró? Panther az így bedriftált mellém és levett arccal. Na. Új figurák vannak. Jobb. Ó, kávért. Na, de jó. Nem tudtam, mi hiányzik. Na, szép volt, Jesse. Nem. Forgassá, mást is légy szíves. De vágott, hogy amúgy direkt nem az oldalát céloztam, de csak azért is azt találom, mert tetejét céloztam a tenni. Én elhiszem neked. Tudom, hogy néha az RNG nincs mindig az ember oldalán. Éva bácsi.
Átöltök. Ki kellett ütni a csáré kettest, vagy ötöst, vagy miatt. Hol vagy? Három. Ott vagy. Én amúgy ennek a játékmódnak azért vannak ilyen passzívabb részei. Tehát itt főleg az elején érdemes azért kicsit visszafogottabban játszani, még ha lájtokban is vagytok, mert egyszerűen Beszéljetek úgy, mint én. valamekkora mennyiségű pontot össze kell gyűjteni ahhoz, hogy utána valami értelmes skill tudjatok belőle kivenni, ami ugye meghatározza utána a játékbeli további teljesítményeteket. Kávét megjelent. Teltem. Aha. Ugye ez a lőve infernós. Ugye meg hogyha lightokkal játszotok, akkor arra is figyelni kell, hogy van esetleg valaki infernóval, mint mondjuk most ez a lőve. Mert szinte 100%, hogy ugye be fog penálni az a infernós hely. Most jön is rám. Kapott egyet a fiú. Baj? Baj. Már érett nagyon. Betemeltem volna az elején azt a Ufod, csöves mit kapott? T43-at, ő is lett volna még. Húha, ezt ki fogom bírni én ezt? Nem. Itt a válasz. Na de van 700 pontunk, és ha elértek a 700 pontot, akkor mindent kiválasztottuk. Egy chain lightning tök jó lesz, 3 enemit is meg tudok lőni, 70 méteren belül. Ott látjátok a damage különbségeket, wall strike, ram, jaggedsebb plusz 20% az alfához. Úgyhogy ezt most így ki lehet használni. Ránézzünk a spawnra, hát ha van itt valami finomság. Ó, egy lőve, cica, nézzenek oda. Jó, egy balandezres. Hű, de sok médium tank van ott. Jó napot kívánok. Oké, elég, kösz. Kiteltem. Nem, már kigáncsolt. Az Most baj. féreg. Pont előttem magamba. Na és akkor Sziasztok. most ezzel a láthatatlansága gyorsan eltűnünk innen, mert akarok meghalni. YOLO! Már. Vagy. Csesz lehotosa. Hú, de élet csesz, jó, de nézd, baszeg! Azt hiszem eléd lőtt az Infernóval, és úgy haltál meg. Nem követ meg egyáltalán. Jó, hát akkor nem. Vagy hát akkor, hogy érted. Az baj, az baj. Ne lőjél már ki. Csaro. Egy, de kevésem múlott. Na mindegy. Lesz akkor plusz 40% damage, még gyorsabb töltés. Csak 4-5 az állás. Hány életed van még, úgy? Nekem is. Okosan, okosan próbáljunk együtt maradni. A város, Lehet már szerintem mind a el kell, hármunk utolsó. menjünk el a városba, gyere. Jó, nem, ők is csak hárman vannak amúgy. Szóval olyan szempontból legalább nincsen gun előnyük. Jó, de nekik van plusz egy életük. Hát értem én, inkább így legyen. Feel. Jó. Az. Porno. Elmisszeltem az estéját, a Cseri Attila meg nem tudunk segíteni. Az baj. Ló, szép. Nem, Istenem, utálom ezt a visszapörgetés szart. Hú, basszus, tudsz segíteni? Nem lenne keretén, akkor jó. Köszönöm. Double Ne! killed it. Ah. Nice.
Mi a másik tank? T-44, ah, baszki. Az a baj, hogy mert hiába dozom el magam, úgyis visszapörgeti, és mi betöltök, addig a majdnem megint betöltök az Ja, és asztalt. ráadásul mind a kettő ezt tudja, nem? Szerintem tényleg még nem. Igen. Istenem, ez annyira OP ez a skill, baszki. Szakmányra. Szép, hát ez most azt nem tölti, hogy a szép volt ez. Persze, Jó sokat céloztál hozzá. Na most viszont a óvatosan kéne. Valahol a városban volt, nem? Mindegy, meglátod, úgyis mert a láthatatlanság. ágy, három Ja, szakasz. így meg draw, ugye? Tehát, hogyha marad HP, meg tank, és ugye ugyanannyi, akkor draw, akinek meg több tankja, több élete marad, az pedig nyer. Meg lett volna, Na, hogyha hát ez lett most volna ez még egy... 5 másodpercem Ja, igen. célozni. Szerintem kirololtam volna. Sanszos, mert fel voltál töltve rendesen. Na, még egy T49, aztán hozunk mást is. Játékon nincs hang. Ja, igen, a Supernatural 2 az kicsit sok. Majd szóljátok, hogyha jó a játék hang. Igen, Supernatural 2-es, tehát a második szintű gyorsítás kicsit sok a T49-nek, az 1-es az még úgy elfér rajta. Ja. De hát Istenem, ha most a kettes jön ki, akkor nem kívánság műsor. Isten, T-50, miért állsz meg előtte? Erősen, de. Aztán egy kicsit túlvállaltam. Jaj, ruka. A ruka. Uha. Ez baj. Jaj, meghalt. Adom. Hölgy előtte magam. Semmi gond. Supernatural 1-es. Vagy még pont betölt a Chain Lightning. Én feláldoztam magam egy 800-as damage-ért még a T-54-en lehet megérte. Ó, Majd, majd Istenem. kiderül. Húha. Akarunk mi még itt maradni? Most dönts el. Akkor menjünk. Szerintem. Te se bírsz magaddal. Ezt a Gézát, Marad ezt meg. telerakom. Megálltam a skorpiót. Géza Tele terhes akartam lett. rakni, de nem jött össze. És megszületett a gyermeke is. Szemrú. Hú, az nem tudom, hol tűnt az elővés. Basszus.
Nagyon Dunak már sokan kényelhető, vannak mi itt van? egy csomóban, hogy... Kettőtön előtt már csak egy élet van. Két hátnél T40, T54-et megcsinálom. Ó, ez hogy lett 405 elnézést? tartátok? Majd ágyúban meg. Nagyon szép. VK Bélus. Az fájt. Nice. Na Istenem, tért lennék, hogy miért nem mész fel a sáv. No, akkor Chainlighting plusz Inferno. Adjál nekik, Cseszkó. Ó, ezt a bolond skorpát, ezt... Hát akkor nem. Nekem marad az Inferno, meg egy Wolf Strike. Infernóval lehet nagyon szemét dolgokat csinálni. Wolf Strike, meg hogyha ilyen light tankba ütök, akkor igazából csak ilyen spitzek ellen jók. Jó, vagy T54 lightweight ellen. Nem, túl sok mindenre nem használható. Na VK Béla bácsi. Készen tetszik állni. Hoppá. Bing. FCKR. Júj, azt delepattantam. Sírok. De Jaktigo az nagyon irányváltott. Úgy, mint te izén. Emlékszel? Melyik pálya volt az? Nem a fronti. Na, fronti. Jaj, hello. Hello, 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 hello. Macska. Bassza meg, Kenani. beakadtam. Hol az útcsáv? Ja, az itt lesz valahol, nem? Már az elment a mi spawnunk felé. Itt van. Igen? Ja. Él még. Nem áll. A RAM az nem szedi le róla. Na mindegy. De csak vala, de ugye valószínűleg nem sebezted meg, tehát hiába ramoltál bele, nem sebezted meg. Ott a 7 killba meg. Szokásos. Na, nézzünk valami mást. Ja, Drakulát ígértünk. Nézzük meg egy draksit. Uha. Bocs, közben nézem a csetet is csak. Csak előbb nem néztem. Light tankokat kiszolgáltatottnak. Hát nem tudom, én light tankokat sose éreztem kiszolgáltatottnak. Na, húha, hallod Cseszi, vigyázz ne, hogy faszon vágjanak. Ha érted. Nem ilyen barátságos szakasz. Medek abszolút jók szerintem. Ki. Főleg úgy, hogy... Fú, mi a... Édesanyám. Tek, csak jó. Na, ez a kollega már kacsintott. Júj! Na, ilyenkor kell visszapörgetni az időt. Faszon Ez a... vágtak ugyan, de visszapörgettem az időt, úgyhogy hiába vágtak Ezt faszon. Aha.
Ja, ez a nagyszerű alkotás, ez a csodálatos kamuflás pedig a Drakulának az új sütikéje. Ezt lehet lekinyitni a ládikóból. De most nem kell felvágni. Nem felvágás, csak megmutatom. És ha valaki fehér Drakulával találkozik, tudja, hogy miért vagy az. Kiment a napró. Úgy. Felezve jó. Hát ez kurva OP ez a skill. Csak annyit látok, hogy mínusz 58 HP, aztán plusz 58. Ilyeset? Hogy? 13-75. Jobb. Jobb deal. Kolega az még mindig itt vár. Hát jöjjön meg. Na, jöjjön meg. Kösz. Jó nehéz ezekkel a medekkel játszani itt a Uprisingban. Tök nyugodtan kimehetsz, van egy ingyen Szeretnél? lövésed. Szarulján. Buffolni kéne a tankot. Igazán találok el senkit. Napsodból nem találok el senkit, hát mi ez? Ez csalás. Ki ez az ember? Na, most úgy nyessük ki. Szerintem. Jaj. Jött meg Macska. ilyen 13 hát. Én már önök neki jött a majd van. Most a rammal kivett, de jó. Supernatural 2-es Drakulára. Megnézem, mit megy. Megnézem, mit megy. Új. Ráhajtok valakire. Ú, tényleg ez így lehet, Rambós. várj, rammolni is lehet nagyon jókat, úgyis visszapörgetem az időt. Szia! Terjesztél? De elnyomtam. Ám Tehát, mondjuk hogy így nem pörgeted de vissza amúgy a annyira. tökömet rá, hogy elnyomtam. Én még láttam is, hogy az a szar benyomódott. Kérem a tanúkat a chatről. Ez mi volt? De ez tényleg mi volt? Valahogy. Fú. Na így is mennyit kaptál tőle? Igen. Ja. Tuti valami szíve volt. Volt strike. De nem, tehát hogy visszarükkverszeszem, és utána haltam megvágod. Úgyhogy elnyomtam azt a szart. De nem, most a 13 hát, hogy nem itt Tudom, levet én rólad. értem, amit mondasz, csak előbb a cserét írni, hogy mi volt, azt ecsetelem. De hát az... Kármes. Mindig az. Na Cseréotir, itt vagyok újra, te kecseg. Hello. Na, megy, halad, fú!
Na, annyi, le is pattan. Hoppá! Megfogtam egy tényleg olyan négyet. Elcsesztem. Na, nem már, már csak ennyien be van. Most találtam meg először. Double shot, wall strike, gacse. Annyi. Bye bye, hajdu. Lemondtad a frankot. Na, Ja, jó. tiszta. Faszon vágokból is kijött az IQ. Hát csináltam. Ha nektek ez az élmény, akkor örülök neki, hogy Have fun. hozzá tudtam tenni a napotokhoz. Na, Valamelyiknek faszon már vágok. tetszek is. Én vagyok a cicája. Durva. Alakul, alakul. Lenne még OP-ba ki, hogyha visszapörgeted az időt, és még a kilőtt lőszert is visszaadja. Betöltve. Á, hallod, Leszel. ez a Supernatural nagyon nehéz visszarőkézni, most néztem vissza. Nehezen akad be a Ja. fogaskerék. Mindegy. Na. Bye bye Hajdúnak látom, sikerült három életből. Hát még az ezeret se. Három próbálkozásra. Hát jó, kinek mi. Istenem. Hallod, várjál, van indikátorod? Azon nincs. Már nincsen. Eladtad? El, hát kellett a gód. Na, szép. Tízbe, valami finom. Figyelj, már T95 szakasz, nézzük már meg. Bolond karommal. Ugye a tényleg van ez a ski, ez a... mi is a neve angol, az a Blood Trail. Ez tükörfolytásban itt tesz egy vérvonat. De ugye ez egy ilyen karom, és akkor lényeg, hogy... most már nem tudok estére így beszélni, de azért próbálom Ez az a összefogalmazni a skill. dolgokat. Hogy lényeg, hogyha ráteszed az ellenfélre, amit ugye úgy tudsz, hogy vagy külső, tehát vagy árkádos nézetből bennem a célkeresztbe, vagy sniper módon benne a célkeresztbe, és mozog előre vagy hátra, akkor megy lefelé a HP-ja, ami elég funny tud lenni. Főleg, hogyha jól időzítve teszed rá, tehát mondjuk ilyen TD-kkel, aminek nincs tornyuk, érdemes akkor rájuk tenni, ugye amikor már elkezdenek beflankelni melléd, mondjuk egy meddel. És akkor neki már úgyis menni kell, mert előbb-utóbb ugye te odafordulsz, és akkor szépen elkezd fogyni a HP-ja közben. Szóval ez Ez egy a elég skill szemét. más néven, az a állj meg köcsög vagy meghalsz, konkrétan. Igen. Majd ha tovább mész, akkor ténylegesen meghalsz. De Ez hogyha az. meg megállsz, akkor meg azért halsz meg. De, Most ja, választhat. igen. Uha, lőtt. Ezt a T-51-et szeretném elkapni a vonattal. Feri ott ér kis ágyus és kempel. Na. A T-30 mögött. Nagyon szépen fagy is a HP-ja a VT-nek, meg nekem is most. Remélem többet nem kapok. Jól pattognak. Nem. Hoppá. Kértem egy, az hiába nyomta be a skillt. Na, valaki rám lát. T30 talán. Nem, JP. Épp. Pocsi. Nem, nem megy, nem mozog. Valaki van a VT mögött szerintem. Kivacs.
Kilátszott a kupolája, úgyhogy rátettem. 21-15, ez komoly, elvesztettek 6 életet, amíg mi egyet se. Ilyen a jó csapat. Kilőtted azt? Nem. Hát én se, puha, Töltött, ki más ütte. megtöltöttem. Jó. Na, vonulnak a végzett teknőcei. Sorry, tényleg lennéd. Mögötted tét venni, ha már így emlékeztem. Ott Gyögy, menjél hátra. Úgy, gyögy, jól csinálod. Na, menjél már tovább. Rátetted a Aha. fájdalmat. Kapta is. 700 lett belőle. Várjál. Ne már. Jövök, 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 jövök. Kapja tőlem is most. Úgy, úgy, úgy. Menj, Új, de menj, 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 szereti. menj, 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 opá. Vége. Deleted. Hát ez nagyon aljas, nem, hogy ez a skill. Ez a legaljasabb, meg a idő visszapörgetés. Meg a forgató. Hát ez csak inkább elképesztő mód idegesítő, de szerintem nem olyan effektív, mint ez a kettő. Jó, jogos. De azt tényleg olyan idegesítő. Na, léptél. Arra játszok, hogy a térmic Na, Istenem. visszamegy, és akkor ráteszem a skillt. Bepenel engem 972-re. Úgy. Rám rakja azt a szar skillt. Jó. Ez egy infernó lesz, én úgy érzem. Na, Cserikén. Hogy érzed magad mostanában? Jön egy VT, azt jól láttam, vagy De nem? mennyire jó vagy T54, hogy döbbösöl. Nem jutott egy VT. Na, nézzük meg erőt. Na, de jó. Sajnos Mi nem van, lesz visszatért? Tért a sztori. téltön még? A T-54 a lőve és a VT egyszerre megjelent itt nekem. Megidéztek. Vagy beidéztek. Na, de nem baj. Legalább együtt indulunk a startvonalról. Kicsit fel is zárkózok hozzád. Az jó volt, Rézi. Tudom, kit láttál, de biztos meghalt. Basszus, ez a VK-nak se jó, meg nekem se jó, hogy nem tudunk mozogni. LOL. Ja, a T-35 Chain Lightning-a. Igen, mondom, hogy nagyon kevés HP-ja volt. Szóval az azt jelenti, hogy eltaláltam HP-ra a Chariot-írt is. Abban meg túl sok HP, akkor nem maradhatott. Macska. Rányomtam a brattért, meg a Zincernot a téltenni. Na, akkor örült neked. Lemet belőle 1006, nem, 1500 valamennyi, és már a 19 HP, azt mondom, megölte a Blattér. Na, igen, az. Értelek. Az szép.
Kissé behegyerek. Lepattant, de ugye az Inferno miatt beütött. De az nem úgy van, hogy csak akkor... Így is, úgy is sebeli. Hát arra már nagyon érek oda. Basszus, miért nem dobott be egy izét Supernatural 2-est Bolond T95-ömre? Ez is lett Driftelhettem volna. volna itt vele. Azt kapták. Wow, lepattant a vételre. Nem volt túl effektív sör. Nekem nem volt rossz Nekem... annyira talán. Hát nem egy nagy szám, 5000. Neked 6600 szám. Itt ugye azért lehet menni ilyen 15 000-es csatákat is, hogyha jól jön ki a buli. Voltunk már tier Játok nem. 8-ba is, 12 000 damage-ünk, szóval szerintem tier 10-ba simán lehet egy ilyen 15-öt is. Ha Mondja, ugye nem alakul. TTN-t ölök be. Amíg odaérsz, addigra lemegy a nap. Igen. Lehet kipróbálok egy standard Bélát. Tényleg. Nem lehet rossz. Én is hozok egy Bélát, de más nemzetből más stílust. Legyen úgy. Legyen úgy. Nagyon török. Igen, bocs, most már mindjárt. Csak kicsit átpozícionáltam. Igen, amúgy ez így van, ez a Blue Trail-es skill, akkor jó, mikor valaki tényleg a távolban van, és akkor csak úgy árakod, aztán észre se veszi, hogy mi van. Ugye nem Hát meg nem csak látja. az, amikor megy, látod, hogy megy így 400-al előre, Ja. tudod, hogy nem fog megállni. Igen. Főleg amikor az open-re áll. Jaj, de jó voltam. Na, hát igen, az egész tűrhető. De kigyújtom az eltenemet, hogy az eltenet erre visszapörgeti. Igen. Nem baj, több damage lesz. Több HP, több damage. Na, jó van, forgass be a jó anyukádat. Ó, Istenem.
Jack Panzer rámtotta a voksát, baszki. Zseniális. Jó, engem meg megforgatott az M63 és mellélőtt. Na? Komoly. Azért ehhez mekkora skill kell. Igen. Full oldalra be vagyok fordulva neki és mellélőtt. Kemény azért. Double shotot nem merem bevállalni. Á, ne. De veszélyes lenne. Amúgy, ne haragudjatok srácok, remélem, hogy most jó izé amúgy a mikrofon. Egy, kettő, meg kicsit már fáradt vagyok sajnos, mert egész nap talpon voltam, meg most volt egy 2 órás túrunk is, és így mentálisan már kicsit leharcoltam magam mára, de csak ma van már idő megcsinálni ezt a live-ot, úgyhogy sorry, hogy ilyen. Meg hogy egy picit az átlagosnál kevesebbet beszélek, lehet, hogy ennek még örültek is. De lényeg, hogy ja, ez most emiatt van. Szorika. Megjelent előttem egy gríze. Jó van, Istenem, M103, ez a hülye fordításoddal te Igen, meg értelmileg ez is. csökkent. A jaggetsel ez elég férges. Így Aha. is meg az alszám, de így. Ti már bolondos. Istenem, elszállsz, hogy te is forgatod. Miért nem mész haza? Ha mit csináljon, mit csináljon? Célzom a hasát, erre elforgat, bazd meg. 666. Ó, Istenem. Én megbénázok. Pipacs. Mik az elszáz? Megy vagy kettővel. Vagy a heavy soron az egy kuka helyzet. Jó hangzik. Jó. Már mindenkinek talál ez a hülye forgatással. Győrülök. Mozgó hulla, úristen! Patkány. Választottam, hogy kitől kapom a szart az arcomba. Elszáll. Az mindig jó, ez Küld is, hogyha arra. az embernek van választási lehetősége. Hú, jön a double shot. Na, sajnálom, én is bevállom. Meg. Debülsött chain lighting. Super Nati 2, meg egy Jagged. Lesz itt minden, mint a búcsúban, gyerekek. Jaj. Nagyon Na, kígyó. Jack Panzer, mit szólnál, hogyha így, nem is tudom, jó picsán küldenélek dupla lövéssel, na? Mit szólsz? Most az 50-en én is letesztelem. Majdnem. Hogy már erre fordultál, baszhatod. No, no, Péter. 1466. Várja, 3 szek is jön a kövi. Jézusom, ez a dupla lövés, ez nagyon aljas ezen a progin. Na, tovább. Megpanzer csak azért is rám ki azt a battery-t. Ja, hogy te meg beforgattál közben. Így rám se lát. Megold de neki, nem kell. Hát Béth, most nagyon rossz róla tettél amúgy. Istenem, ez a visszapörgetés mennyire patkány dolog. Wow.
1600-at küldött rád. Wow. Kopatod őket rendesen. Most miért enyelik a garast? Gyors van, középről is lőhetnek, ha egy ember van rajta kívül. Na gyere át, most mi volt a baj? Mi a baj? Gyere át, eddig is olyan ügyesen átjöttél. Csak ne lövjenek meg. Megfognak. Ah, Ciao. mindegy. Nem akartam már hátrébb menni. Viszont most a Mother Dx skillt is benyomjuk még. Nem volt több idő? Ne, már basszus. Tizennégyezer. Lol. Tényleg nagyon jó ez a standard B. Itt is. Teszem hozzá. Wow. Még egyet. Kérek még. Az baj, amikor kilőtt az E50, már tudod, nagyon féltem, hogy megkapom a seggest. Aztán nem akartam, vagy nem mertem már ott körözni. Mondjuk lehet, hogy... Tehát igazából más nagyon opcióm nem volt. Azt folytathattam volna még. Vagy... Nem hiszem, már most a jegypanzer is rátfordult ott a feljáróba. Ja, azt nézted? Autó. Aha. Hát akkor igazából teljesen mindegy volt. Meg gondoltam, max belövök még egyet, hogy meg hát ha elmisze, vagy trekket lő. Nincs túrások sok esély, de... Hát, ha egy trekket lőtt volna, akkor is meghalt, mert mi volt, hogy Inferno plusz Ja, chainmail-ként. tényleg. Ja. Lenni kellett volna lőjön akkor, igen. Na mindegy, jó volt ez így. Ennél sokkal többet nem tudtam kihozni. Go, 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 go! Jolló! Bocs. Abba. Az én. Az a grill ez... Wow. Hogyan tudod ezt, gyerek? Rálőttem még a T-54-re, azt hittem, hogy ez tetsz halott. Olyan gyorsan elfogyott a HP-ja. Hát de tényleg. Nagyon kukás lett a gyerek. Kölyek 100 milliónak kempel. Kúrja. Persze. Kiel azért. Látszik. Legalább effektíven kempel. Ahhoz is buta. Te effektíven hátul áll, most mi bajod van vele? Semmi, csak most az a célja, hogy ne halljon meg, hogy a HP-ja folyamatosan. Három lövést előzött meg lepasztán, szóval ez szarul áll. Durva az Rokó. egész, de senki nem segít nekik amúgy. Meg az, hogy a szerzőnél üzött el, hogy állva van, hogy láthatatlan voltam. Skip. Már. Ah, nem érdemes ide menni most a spawnra, meg mert majd visszajönnek ezek a férgek. Ezt is észbe kell tartani azért a játéknál, hogy oké, okay, hogy flankelsz, de hogyha kilőtted a
medeket mondjuk, és a meccs soron mész keresztül az ellenfélhez, akkor a diroda már valószínűleg vissza is spawnolnak a srácok, mint látjátok most itt tölt a fa. Biztos, hogy halad egy icipici med itt valamelyre, így van. Most nem tudom, miért lőttem el a időszkillás cuccot, de ez van. Megint elő, megyek hátulra. Tolatok hátrafele megy lennel. Nem előttem. Elő, bakker. Jó Na, vagytok, ti nagyon. pont betölt egy inferno. Az igen. Fúj. 800-at lövök. Nincs elnöve. Csúnya. Mi van ötve? Jaj, az úgy nem jó. Double shot. Most behallatszik a mentőautó? Valahol itt mentőautóznak? Én nem Szép. hallom. Nem hallom. Majd a chat megmondja. Na, most van egy double shotunk, ami nagyon bolondos tud lenni. Meg is látogatom vele ezt a E50M-es fiúcskát. Elfelejtettem megnyomni a időt. Mindegy. Ő ide néz, aha. Középen elég nagy. Jó Istenem, mi van itt? Jó, hát ez... Lol. Ah. Mutogat. Szos kulacs. Nem jött ki úgy, ahogy szerettem volna. Az a baj, hogy nagyon visszajöttek rám. Négyen is, hárman. Jó pára. Nem baj. Ötvennégyes. Én is kinéztem. Felkapod a nerfet. Főleg, hogyha az ágyú oda célozni, ahol ténylegesen célozni. Istenem, a hülye chainlightingot be te. Én. Nem ment arra, amire gondoltam. Jó, de vágod amúgy, hogy az E100-nak nem kell amúgy céloznia? Az jó. Annak mi a neve annak a skinnek? Special. Személyre szabott, ahogy elnéztem. Igen, a double shotnak van egy ilyen hátrány, egy kicsit pontatlanabb lesz a tank. Hát, összedni már színűt. Ez az S100-at, ezt senki nem tudja kilőni. Előtte. Kérem az infernómat. Full HP-s tankot oldalával. Jó.
Istenem, hogy miért nem szakadtál volna? Most félek, komolyan. Most Nézd lő. meg, ki a fontos? Tény. Lerombol 0,1 km per órás sebességgel. Én komolyan beszarok, hogy csak nem forognak ezek a férgek. Hoppá! Hoppá. Hoppá! Na most mi van? Erre már nem számított. Rányomtam Micsoda még teleport. bolond időre. Na, ezzel lehet arra adni bőven amúgy. Bolond standarddel. Nem adja. Érzem a vékának a seggét, hogy beszűküljön a dabűsön, vagy az Inferno betöltsön. Pont előzöm az E-100 az meg leszpónol, és ugye mivel láthatatlan nem tudom, hogy hol van. Fogja magát, azt rám vágja a forgatót, azt szem előbb. Az jó. A Type 60-nak mi van? Shadow Conqueror-nak. Hozok egy K91-et. Fenix, velük ma találkoztunk kétszer is az. Mind a kettő tétsző. Ja, már mint nagyon ügyes játékosok. Okay. Ezeket itt tök Bom-bom. jobban írni az elején Bom. amúgy. Bom, bom, bom. A business English az itt kimerült. I want bom bom bom. Hú, makker. Én ezt nem kérem. Hello? Így kell fel kell vágni a tankot. Nézd már, ilyen esetes. Ilyesét. Na, hova lettem? Igen, ugye a T-50-nek is ez a láthatatlanság van. Ott a parolásból. Taki. Jaj, de eltűntél. Büntesd meg! Kezd meg Attila. Ránknél? Most kicsit itt előrébb jövök. Lehet, hogy rossz döntés, sőt, több mint valószínű, de... Ja. Ne visszajön az ilyesét. Igen. Ott is van. Ne visszanéznek még hárman. Ilyesét az... Ő valami mániákus lehet amúgy. Jó téled. Hát igen. Mi van abba? Hú, de érdekes pattanók jönnek össze. Közben 16-20 az állás. Tenni. Gendet ilyesét. Mi gendet? De Nem, hogy pont akkor húzza ugye, vissza. hogy vagyok spoton? Azért pedig. Igen. Lehet, hogy jó, igen. Rá
Gato. Ilyesét Spot. jobb, vagy balra. Most egyszer öltük ki egymást. Dádom. Na várjál, 400 a kocsi Lightning. Parok nének. Hogy miért nem mész el a picsába, hülye PC-be, te kretén. Komolyan bazdmeg, hogy végigjúrózik az egész pályán, baszki. Az egészen konkrétan. Engem meg tudjon lőni 900-ért. Infernójával, baker. Komolyan, hogy az ilyen ember, hogy értem, hogy mit ér ez a játékon. Hát valakinek ez az élmény. Kinézett téged, megtetszettél neki, tudod, hogy van ez a szerelem, az. Hát, olyan, mint a víz. Mindig utat talál magának. Felnyerte ez is a fókuszomat. Talán forgasd vissza a való időt, te. De mi van? Így nem tudsz belőni? Így nem megy? Szomorú. Rendesen kapom, halok. Nem értem, úgyhogy a jó. Jó, hogy még te is itt vagy. Hát ez zseniális. Visszajólózott rám a nagyon értelmes szakasztársa. Megjelent egy E50-en, aki az asztalba ugrott. Húsz kilós emberek vannak itt egyenlőre. Jó. Jézus. Nem komolyan, hogy miért nem szomorodsz már meg? Tényleg, az ilyen embert, hogy nem értem, teszi Menj, boldoggá gyere az be. életbe. A másik dolog, amit nem értem, hogy az ő infernója az miért több, de olyan 10 szekenként. 25 szekenként, ugye. Az is rámentem tiltani, ugye. Láttam, hogy előtte rád, mert beléd sejtett 800-at. Idő Előttem, vagyok. és ugye 7 szek alatt töltött. Mire betöltöttem még egyszer, már engem is begél meg 800-at. Kész vagyunk. Ezt a dupla 50-emet lehet ki kéne próbálni. Gondolom sokat kell hozzá. Micsoda? Gondolom sokat kell hozzá. Igen. Neked van 50-emed? Van. Hát akkor nyomjuk. Hülye, az tök jó. Beporgetted, aztán kirammolod. Van még hang, hanem Hacsi Pál, az volt akkor a probléma, amit mondta. Na, ránézek egy kicsit a csetre, mert tudom, hogy nagyjából fél óra, ezt nem tettem meg, ne haragudjatok. Jó, most srácok, látom, ti is jól szórakoztok.